Európa középső és keleti részét az ókor óta germán nyelvet beszélő, de különböző népcsoporthoz tartozó közösségek népesítették be. Ezek között a legjelentősebbek a frankok, a bajorok, a türingek, a szászok és a svábok voltak. Az első német birodalom határait a frank császárság 843-as felosztása jelölte ki, és a keleti frank királyságból alakult ki 962-ben, amikor a pápa a császárrá koronázta első Ottó német királyt. A német-római birodalom több száz németajkú állam laza szövetsége volt, amit hercegek, püspökök, kivételes esetben királyok által irányított világi és hegyházi fejedelemségek és szabad birodalmi városok alkottak. A császárt egy idő után 7 választó fejedelem jelölte ki, de a 15. század közepétől a dinasztikus elv alapján az uralkodó mindig a Habsburg családból került ki. A 18. század végére a német államok között 2 ország meghatározó szerepe lett egyre nyilvánvalóbb. Az egyik a Porosz Királyság, a másik a szövetségen kívüli területekkel is rendelkező, a császárokat adó Habsburg birodalom volt. Ezt a majdnem egy évezredes állapotot a hódító Bonaparte Napóleon 1806-ban egy csapásra átalakította. A terület feletti ellenőrzést megszerző francia császár egész egyszerűen 112 törpe államot megszüntetett, és 16 állam bevonásával létrehozta az úgynevezett Rajnai Szövetséget. Napóleon célja egy olyan államalakulat létrehozása volt, amely ellensúlyt képez legelszántabb ellenfelével, Ausztriával szemben, ugyanakkor nincs elég ereje az önálló politizáláshoz. Az ekkor uralkodó első Ferenc, mivel nem tudott eleget tenni a birodalmat megvédő feladatának, lemondott a német-római császári címről. A német-római császárság ezzel megszűnt. A Habsburg birodalom helyzete egészen sajátossá vált, hiszen a lemondás után hivatalosan már semmi nem kötötte a többi német ajkú államhoz, lakosságának többsége nem volt német, a névadó osztrák területek és a dinasztia viszont németnek számítottak. A franciák nagy forradalma és Napóleon 1815-ben elbukott. A trónjukat és hatalmukat visszanyerték a korábban is uralkodó dinasztiák, ők 1815-ben Bécsben megtartották azt a kongresszust, ahol újra rajzolták Európa politikai térképét. A német területeken megalakították a Német Szövetséget, amelyet továbbra is eltérő fejlettségű, önálló államok laza kapcsolata jellemzett. A francia forradalom eszméjét és a felvilágosodásból eredő szellemi irányzatok terjedését azonban nem lehetett megakadályozni. Az értelmiség, valamint az egyre erősödő polgárság körében nemzeti és alkotmányos mozgalmak szerveződtek. Ennek ellenére a német területek egyesülését nem a politikai mozgalmak, hanem az ipari forradalom okozta gazdasági fellendülés indította el. 1834-ben 18 német tagállam a fejlődés előmozdítása megalakította a Zollvereint, vagyis a Német Vámszövetséget, ami egységes piacot biztosított az ipar számára, és magas vámokkal hátrányos helyzetbe hozta a külföldi konkurenciát. Ebből a gazdasági szövetségből azonban a sok nemzetiségű Habsburg monarchia kimaradt, ami Poroszország számára már ekkor kedvezőbb helyzetet jelentett. Az 1848-as forradalmi hullám a német nagyvárosokat is érintette, és az utcára vonuló tömegek egyik legfontosabb követelése a nemzeti egység megteremtése volt. A forradalmi megmozdulásokat ugyan a következő évben mindenütt leverték, de világossá vált, hogy a német egység megteremtése elkerülhetetlen. A kérdés már csak az volt, hogy a 2 német nagyhatalom közül a Habsburgok vezette nagy német, vagy Poroszország Ausztria nélküli kisnémet alternatívája valósítható meg. A német egység megteremtésének a 2 ellenérdekelt fél nyilvánvaló összeütközésén túl azzal a nehézséggel is számolnia kellett, hogy az európai nagyhatalmak finoman szólva sem rokon szembeztek a politikai egyensúlyt felborító elképzeléssel. E 2 körülményből következett, hogy a sikerhez egy modernizált, erős hadseregre és gondos diplomáciai előkészítésre volt szükség. Első Vilmos porosz király kiválóan alkalmas személy talált erre a feladatra. 1862-ben kancellárrá nevezte ki a 47 éves udvarhű pomerániai nemest, Otto von Bismarckot, aki kormányzásának lényegét így foglalta össze. Németországnak nem a porosz liberalizmusra, hanem a porosz hatalomra van szüksége, mert a kor nagy kérdéseit nem beszédekkel és többségi határozatokkal, hanem vérrel és vassal döntik el. A vaskancellár beiktatása után a liberális porosz parlament ellenkezésével mit sem törődve azonnal hozzálátott a hadseregreform megvalósításához. A királyi haderő új vezérkari főnöke, Helmut von Moltke, kiváló szervező és stratéga volt,
aki már a vasúti szállítás és mozgósítás precízen kidolgozott rendszerét alkalmazta, és ennek segítségével támadó stratégiát tett általánossá a porosz hadseregben. A katonák szolgálati idejét 3 évben állapították meg, az újoncozást kiterjesztették, a gyalogosokat húzagolcsövű, hátultöltős puskákkal szerelték fel, ami nagyobb pontosságot és tűzgyorsaságot eredményezett. A napóleoni háborúkban is alkalmazott nagy, zárt harctéri alakzatokat megszüntették, a porosz hadsereg támadó harcvonalát a terepadottságukat jobban kihasználó szakaszok és rajok lazalánca váltotta fel. Németország egyesítésének az egyik legfontosabb diplomáciai feltétele a cári Oroszország jóváhagyásának megszerzése volt, amit Bismarck mindennél fontosabbnak tartott. A jó kapcsolat megteremtéséhez az alkalmat az orosz megszállás alatt lévő lengyelek 1863-ban kirobbant függetlenségi felkelése kínálta. Az európai közvélemény és a német liberálisok is rokonszenvvel tekintettek az eseményekre, sőt a nagyhatalmak érdeklődését is felkeltette az ügy, akik közül harmadik Napóleon francia császár bizonyult a legaktívabbnak. Ő, Anglia támogatását is megszerezve, a határok rendezésére és egy önálló lengyel állam visszaállítására tett javaslatot. Ezt a cár az orosz belügyekbe való beavatkozásnak tekintette és visszautasította. Bismarck felismerte a lehetőséget és a cár oldalára állt, sőt azt is felajánlotta, hogy az orosz csapatok a lengyel felkelőket Poroszország területén is üldözhetik. Az európai és a német közvélemény is felháborodott ezen, de Bismarck tudta, hogy az oroszoknak tett gesztussal sokkal többet nyert, a cár jó indulatát. A német közvélemény Bismarck ellenes hangulatát Ausztria igyekezett a maga javára fordítani, és a nagynémet egység ügyét előre mozdítani. Ferenc József osztrák császár 1863. augusztusában fejedelmi gyűlésre hívta meg a német államok uralkodóit, hogy megtárgyalják a Német Szövetség átalakításának bécsi kormány által kidolgozott reformjavaslatát. Bismarck tanácsára első Vilmos porosz király a gyűlésre el sem utazott, a távolmaradása miatt pedig nem lehetett döntést hozni. A nagy hírveréssel beharangozott fejedelmi gyűlés emiatt érdemleges határozat nélkül oszlott fel, ami a kudarc mellett még nevetségessé is tette Ausztriát. Bismarcknak a diplomáciai sikerek mellett a katonai tekintély elismertetésére is szüksége volt, amelyre alkalmat még ugyanebben az évben a Schleswig-Holstein konfliktus biztosított. Dánia és a két stratégiailag is fontos kikötőkkel rendelkező német állam, Schleswig és Holstein personáluniós kapcsolatban álltak, ráadásul az utóbbi tagja volt a Német Szövetségnek is. Az új dán uralkodó viszont semmibe vette a területek különállását, azokat annektálta, ami miatt Poroszország a német függetlenség védelmezőjének szerepében léphetett fel. Mivel a poroszok fegyverrel is hajlandók voltak megvédeni a német érdekeket, Ausztria sem maradhatott tétlen, ezért a Német Szövetség megbízásából mindkét állam támadást indított Dánia ellen. A nagyhatalmak távolmaradása után a háború kimenetele nem lehetett kétséges, és Dánia a két német állammal kapcsolatos minden jogáról lemondott. Schleswig porosz, Holstein osztrák igazgatás alá került. A két német nagyhatalom közösen kivívott győzelméből Ausztria tévesen azt a következtetést vonta le, hogy a Német Szövetségen belüli érdekszférák elhatárolásával a kétközpontúság fenntartható. Azonban Bismarck már eldöntötte, hogy Ausztria ellenére porosz vezetéssel fogja Németországot újjászervezni. A porosz-osztrák háború kirobbantásának diplomáciai körülményei Bismarck számára kedvezőek voltak. A cári jó indulat és a semlegesség biztosítva volt, aki ráadásul az angol külügyminiszterrel ugyanazon a véleményen volt harmadik Napóleon francia császár kalandó külpolitikájával kapcsolatban, aminek jó ellensúlyát jelentheti egy megerősödő Poroszország. A francia császár egy elhúzódó, mindkét harcoló felet gyengítő háborúra számított, ami tökéletesen megfelelt az elképzelésének, ráadásul a francia semlegesség fejében, porosz győzelem esetén Rajna-menti területek megszerzésére is ígéretet kapott. Bismarck egy két fontos háborúval a lehető legkedvezőtlenebb helyzetbe akarta hozni Ausztriát, ezért szövetséget ajánlott a fiatal Olaszországnak, akinek a segítségért cserébe Velence átadását ígérte. Második Viktor Emánuel, olasz király, miután Franciaország garantálta, hogy porosz hűtlenség esetén nem hagyja magára a háborúban, elfogadta a javaslatot. Az osztrák ellenes szövetség létrejött, már csak ürügyet kellett találni a háborúra. Bismarck javaslatot nyújtott be a Német Szövetség megreformálására, ami Ausztria számára elfogadhatatlan feltételeket tartalmazott. Mikor Ferenc József a kezdeményezést visszautasította, Poroszország egyszerűen indítványozta, hogy zárják ki a szövetségből.
Ez szándékos provokáció volt, ezért Ausztria mozgósított, és a német államok támogatását kérte Poroszország ellen. A tagállamok többsége, Bajorországgal, Hannoverrel és Szászországgal az élen, poroszokat látta felelősnek a háború kirobbantásáért, ezért az osztrákok mellé állt. Az alapos diplomácia előkészítés ellenére Poroszország számára nem indult reményteljesen az 1866-ban kitört háború. Június végén Custozza mellett az olasz hadsereg megsemmisítő vereséget szenvedett, a győzelmet ezért a Csehország területére betörő porosz hadseregnek kellett kiharcolnia. A döntő csatát 1866. július 3-án Königgrätz mellett vívták, ami az osztrák hadsereg tüzérségi fölényének jegyében kezdődött, de amint az osztrák gyalogság kilépett a tüzérség védelme alól és rohamra indult, megmutatkoztak a porosz hátültöltős, gyúszeges puskák és az új hadszervezet előnyei. A brutális fölénynek az osztrák hadsereg 40 000 halottja adott nyomatékot, és a háború gyakorlatilag egyetlen napon eldőlt. Első Vilmos győzelmi máborba esett, és meg akarta alázni Ausztriát, azonban Bismarck előrelátóan önmérsékletet javasolt. Zsenialitását bizonyítja, hogy sikerült tárgyalóasztalhoz ültetni a két szemben álló uralkodót, és egy kompromisszumos egyezményt köttetett meg velük. A prágai békében a Habsburg dinasztia nem vesztett területeket az örökös tartományaiból, viszont át kellett adni a Velencét Olaszországnak, és kiszorult a Német Szövetségből is, aminek elnöke a porosz király lett. Harmadik Napóleon számítása tehát nem vált be. A Rajna túlpartján nem két meggyengült német állam állt, hanem egy erőt sugárzó porosz nagyhatalom. Ezt követően a francia diplomácia minden igyekezete arra irányult, hogy a váratlanul megnövekedett szomszédot elszigetelje, és ha szükséges, katonai csapást mérjen rá. A francia-porosz háború oka végül az 1870-ben megüresedett spanyol trón körüli bonyodalom lett. A koronát Hohenzollern-Lipót herceg próbálta megszerezni, aki távoli rokona volt a porosz királynak. A sajtó által befolyásolt francia közvéleményben és harmadik Napóleonban azonnal egy 5. Károly-féle nagy birodalom rémképe ötlött fel, ahol Franciaországot a porosz királyi dinasztia két tűz közé szorítja. A porosz világuralom képzetét még tovább fokozta az a tény, hogy Lipót fivére már román király volt. A franciák berlini nagykövete ezért haladéktalanul felkereste az Emsben nyaraló porosz uralkodót, első Vilmost, hogy a spanyol trónigény ügyét megtárgyalják. A porosz király megértette a francia aggályokat, és szóban megígérte, hogy a rokon jelölését nem támogatja. A francia külügyminisztérium azonban, túllőve a célon, írásos garanciát követelt arról, hogy ez a jövőben sem fog megismétlődni. Ez már sok volt Vilmosnak is, aki a francia követet határozottan, de udvariasan elbocsátotta. A történtekről sürgőnyben értesítették Bismarckot, aki a tárgyilagos hangvételű MC táviratot úgy szövegezte át, és rendkívüli kiadásban úgy hozta nyilvánosságra, hogy a tartalma sértette a franciák önérzetét. A felháborodott francia császár ezért hadat üzent Poroszországnak. A harci tevékenység 1870. augusztusában kezdődött, és Helmut von Moltke porosz főparancsnok támadó stratégiája ismét sikert hozott. Poroszország a vasútvonalak segítségével villámgyorsan mozgósítani tudott, így helyzeti előnybe került. A franciák kapkodva védekeztek, és sorozatos vereségeket követően a nyár végére Metz erődjébe szorultak. A felmentő seregeket maga a császár vezette, azonban 1870. szeptember 2-án Szedán mellett katasztrofális vereséget szenvedett, amelynek eredményeként a teljes hadserege megadta magát, és ő maga is fogságba esett. A teljes győzelem birtokában 1871. január 18-án a német fejedelmek ünnepélyes keretek között a Versailles palota tükörtermében kinyilvánították a német császárság megszületését. Az időpont és a hely sem volt véletlen. Több mint másfél évszázaddal korábban ezen a napon koronázták királlyá az első porosz uralkodót, vagyis ez a nap Poroszország felemelkedésére emlékeztetett. A Versailles királyi palota pedig eleganciájával és pompájával a francia nagyságot és nemzeti dicsőséget hirdette. A világ számára egyértelmű volt az üzenet. A második német császárság nem csak az egységet valósította meg, de Franciaország romjai fölött állva egy új nagyhatalom született. Remélem érthető volt és segített ez az összefoglaló. Ne feledd, a podcast leírásában próbára teheted a tudásodat is ezzel a témával kapcsolatban. A linkre kattintva megjelenő űrlapon az összes eddigi, ehhez a témához tartozó, egyszerű választ igénylő érettségi feladatot meg tudod oldani, és a végén a jó megoldásokat is megnézheted. Ha tetszett a podcast, akkor iratkozz fel a csatornára,
Ha támogatásoddal segítenéd a munkámat, akkor a leírásban megtalálod hozzá részleteket. Jó munkát, sok sikert!